Oké. Mikey? Oké. Most ide figyelj, a hangulat emelkedik, ha a szintetekre süllyedek, a segetekre üljetek, a fületek meg kérjétek vissza a Bélitől. Tudod, hogy néz ki, hogy az alja cimpa, a teteje meg félig kör. Nekem nem kell még 10 kis sör, kör, a szöveg belőlem így is dől, mert hajamban a tetű, a nyelvemben az összes betű, az alfa meg omega, és opela, kocsi, ja, bennem a dű, benned a tű, kell még kis fű, nem elég sűrű, nem elég, ez szőrmű. Vagy ha igen, és tényleg ilyen az életed, akkor kérjed meg a férjedet, hogy beszéljetek, meg lelked az apáddal, meg az anyáddal, miatt hátulról lecsapnád egy lapáttal, vagy ketté hasítod, egy lapított fűrésszel, előtte beszélj egy eltüntető bűvésszel, vagy művésszel, mielőtt a színában a tű vészel, és eltűnik, mint a szeretet, mint a pénteki sorozatból a gyerekek. Tényleg, már úgy várom a LOSZ 2-t, mint a hogy előtt a vest. Nem tudom, miért nem adják nyáron, pedig a sámson nyárson igeti a bársony, és teszteti a Larson. Szóval az már közhely, hogy a médiában kevés az érték. Én sem tudom, milyen ízű a zöld tej, vagy hogy az ég az miért. De ha ötösre írom a tesztet, akkor kezdem veszem a bestet, és tudom, hogy elveszed és reszket. A Károlyherceg rokkája, vagy a poka, a pokája rokkája. Mi van? Szólja el, csúsztál, mint a Fridi parókája, vagy mint Sebestyén Júlia az utolsó kürben. Tegnap is sétálok az űrben, erre szemből Aneka, a magyar média paletta a legnagyobb balekja, mint a Forma 1 balia, a kinézete Marsi, vagy Vénusz. Figyelj, hol a szemed meg a fókusz, a kék kétrészes kis huckon, szerinted a BPTV sráccal, lánya, pószerezem a kuckom. Nem, a Marsi, mint a fókusz, nem Mars, Bondi, mint a kókusz. A Bonski kicsi mókus, mert a Lotus is lótusz. Milyen ló? Ja, a nagy ő Anikó, nagy ő, mint a 2 tonnás Rigó. Hülye rímek jönnek, Mikó, muszáj, és egy tenisztanárom már se a lasszály. Ha a torkomban az asszály beáll, a nyelvem akkor is kasszál, mint a rizsföldön a maláj. Na megállj, kicsi skara, mellé nyúltak, akkor meg majdnem elszáll. Ott tartottunk, hogy rózsa ceremónia, és hogy ennek a szarnak szól a szára, és hogy Rúzsa Magdola nyert a megszárba. Át is hívták a szombatesti lázba, alig bírt a szegény lábon állva, de azért megdicsérte a Mónika, hogy döngetett, mint egy chicagói bika. Át is hívta a saját sójába, ahol Romát követ sorjába. Hevesen szentség elve, mert hevesben a szentség elve el van vetve, mint a medve tetve, illetve a bőrömet levetve. Akartam mondani, minden egybevetve, a tárgyalás lassan berekeztve, hogy a szókincsem nagy, mint a barlang, mint Mónia. A sok fasz csak pang, remélem átüt az irónia, hogy nem vagyok szent, de gyakran már zavar ez a glória. Hey, ne húzz ki a mikrofon, most mi van?